Most következő műsorunkban a nyugalmat megzavaró hanghatások lehetnek. De azért senki se rettegjen. És most jönnek a vérlazító szócsövesek, Winkler Robi és Bazsó Gábor, azaz az 1005-i Neo FM. Minden nap rólad szól. Léptél, ez vajon milyen varga betűkkel hova visz majd? A mákos rétes, ez egy nagyon fontos kérdés. A 0633 milliós SMS számra várjuk azokat az SMS-eket, hogy az 1005, illetve általában a Neo FM kedves hallgatói milyen viszonyban vannak a mákos rétessel. Különös tekintettel a mákos rétesben időnként felbukkanó úgynevezett töltőanyagokra. És foglalkozunk még, hát nem tudom, hogy a kihívás napja számodra mit jelent. Nekem mindig egy ilyen össznépi zsákban futás jellegű dolog volt, tehát hogy úgy csinálunk, mintha most nagyon felhívnánk a figyelmet a sportra, de ez körülbelül olyan, mint az ilyen drogellenes koncertek, hogy Ford Fairlane mondta, hogy ha elfogy a pénzed drogra, rendez egy drogellenes koncertet. Persze egy kicsit sántít a párhuzam, de ez engem nem zavar abba, hogy előrángassa, mint a hajánál fogva. Tehát mákosrétes, kihívás napja, Szentgyörgyi Rómeó autós fitness tanácsokat ad, lesz gépzene, eszti autós kérdés, és vendégünk Pap Laci, nem a megboldogult, kiváló ökölvívó, 3-szoros olimpiai bajnok, stb., hanem Pap Laci, a Somogy-Babodi Offroad Fesztivál vezetője, úgyhogy tartsatok ma is velünk. Ez az 1005-i a Neo FM-en Bazsó Gáborral és Winkler Roberttel. 150 év múlva már nem fognak rádiózni, így most hallgasd őket. Most hallgassatok minket, és most írjatok SMS-t a 0633 millióra egyfelől, hogy milyen viszonyban vagytok a mákos rétessel, igaz hitetekre. Másrészt kaptatok-e életetekben valaha olyan impulzust a kihívás napjától, ami aztán tovább tartott, mint ez az egynapos zsákban futás, ami a kihívás napját jellemzi. Te például, Gábor, emlékszel kihívás napjára a praxisodból? Nem nagyon emlékszem, mert ez még amikor gyerek voltam, akiket meg lehet szívatni azzal, hogy kikergetik őket tornászni, arra hivatkozva, hogy valamilyen speciális napja van valaminek, akkor még nem volt feltalálva. Tehát ez egy annál modernebb találmány, vagy legalábbis nem honosodott még, meg nem eresztett gyökeret. 1982. Én már emlékszem, én ugye öregebb vagyok nálad egy 10-esre, de engem már szivattak ezzel, hogy akkor menjünk ki zsákban futni a szomszédvár ellen, tehát nem tudom, hogy Szombathely kontra, nem tudom, Sárvár. Abban a közegben, ahol én mozogtam, ott úgy látszik, vagy azokban az iskolákban, ott ez nem volt valahogy divat. Úgyhogy nekem te Pestre jártál iskolába, akkor a prágai gyerekek ellen vetélkedhetetek volna valahol félúton, mondjuk Brnóban. Igen. És a kis Bazsó Gábor rugó lábakkal pattogott volna át Olmütz mellett egy nagy zsákban, hogy... Egy töredelmes vallomással tartozom, nem voltam egy különösebben sportos kisgyerek. A tornasor legvégén kullogtam, az átlagostól lényegesen elmaradó testi adottságokkal, pipaszár lábakon, nőies frizurával, az átlagnál sok centiméterrel alacsonyabban. Igen. Ez egy megrendítő vallomás volt. Van viszont valaki a vonalban, a kép az ellenkező végletről érkezett. Ő a tornasor elején lehetett mindig, és hát ma is az ország egyik leghíresebb aerobik edzője, nem tudom, hogy hányszoros világbajnok a pécsi sasokkal. Egy szóval azt hiszem az élet császára, Szentgyörgyi Rómeó. Haló! Halló, sziasztok! Hát köszönöm ezt a felvezetést, nagyon kedves volt és meglepő. Hello, Romi! Bizonyára feltűnt, hogy az utóbbi néhány edzésünket elblitzeltem. Ezért igen, elnézést kérek. Az utóbbi 2 évre? Hát igen. Ez a mentegetőzés? Nagyságrendileg igen. De azóta nagyon keményen dolgozom. Most próbálom lefektetni annak az alapjait, hogy aztán végre megengedhessem magamnak, hogy veled edzek nap mint nap. És hát tudod, hogy ez egy embert próbáló feladat. Így van, emlékszem, amikor még róttuk a köröket az atlétika pályán kint, de akkor jó formában voltál, jól ment. Na jó, hát melletted ugye, ez igazán ez a legkevesebb. Úristen, én kimegyek, udvaroljatok még egymásnak. Nem. Én ki is vonulok ebből. Én együtt edzettem a Romival egy darabig, összesen talán egy éven keresztül egy kisebb név megszakításokkal, lehet, hogy már másfél is volt majdnem. És nagyon vicces tapasztalat volt, hogy egyrészt nem volt unalmas, mert még azokra az ilyen nyomasztó dolgokra is, amiket az ember egy edzésen kötelező jelleggel elvégez, mondjuk fekvőtámaszni kell. És akkor arra az mondjam, ha az ember panaszkod, hogy Romi bassza meg meghalok. Elnézést. Tehát, hogy nem akarok, de az ember egy edzőteremben így panaszkodik. Tehát, hogy ez mindenkinek megvan, ott van az edzőteremben, szakad róla a víz, és inkább már meghalna csak, hogy hazamehessen. Romi, drága Romi, ördög szánkáztasson meg a hátán. Úgy van, az ördög vigyen el, mondjál már valamit a fekvőtámasz helyett, mert megpusztulok az unalomtól, és akkor Romi
mondott 98 különböző fekvőtámaszt. Tehát én nyomtam a fekvőtámaszokat, és mindig mire befejeztem, amit mondott, addigra mondott egy másikat. De mi? Egykezes, délnyugati Rambó stílus, igen. Keleti sáska, fekvőtámasz, stb. Róma, egyet hadd kérdezek már, kérdeztem az előbb Gábortól is, de ő nemleges választ adott. Hát, ha veled többre megyünk. Te emlékszel gyermekkorod pályafutásából kihívás napjára? Hogyne emlékeznék, hiszen akkor szerintem még a televízió is közvetítette, és körkapcsolás volt, és akkor próbáltunk a kamera tüzébe bekerülni valahogy, hátul bele nyúlkálni és integetni, mosolyogni, emlékszem, és képzeljétek el, hogy ez a zsákba futás már akkor is volt, illetve a gólyalábazás, és ezek a feladatok nem változtak. Nekem még mindig jópofának tűnik, és évente egyszer nagyon szívesen ki is próbálom, és futok a gyerekekkel, akár zsákban, akár anélkül. Hát ezúttal most már az idő modern szel elért minket, és aerobikot tartok nekik, úgyhogy délelőtt Csomoron volt egy nagyon klassz sportcsarnokban egy közös mozgás 540 gyerekkel. Zsákban aerobik, vagy a zsák az már nem játszik? Hogy zsákban aerobik, vagy a zsák az még az előző része volt a sztoridnak? Nem volt zsák, mindenki a zsákot félretette, és nagyon jó zenére együtt tomboltunk, és tényleg élvezték a kicsik, interneten lehetett követni. Bár közben eszembe jutott, hogy Béres Alexandra a zsákban aerobikkal robbant be. Mi Tehát van? az ő nagyon híres első gyakorlata, amivel sztár lett, annak úgy robbant be a színpadra, hogy akkor egy ilyen, mint Monte Cristo grófja zsákban volt valami. Kijött a zsákból. Bizony. Úgy indult. Igen, tehát hogy lehet a zsákban futni. Várjál, Róma, de a kérdésem arra vonatkozott igazából, hogy szerinted ez gyerekeket indít el ténylegesen valamilyen sport irányába? Tehát ad ez valamilyen sportimpulzust, vagy ez igazából olyan, hogy akkor kipipálhatja minden önkormányzat a költségvetésbe, hogy tessék, tettünk a sportért? Őszintén szólva nem egy adott sportágat választ a gyerek ilyenkor, hanem mondjuk többféle mozgást is megmutatnak ezek a játékok, hanem azt a hangulatot, amiben keveredik ilyenkor, hogy a többiekkel együtt sírunk, nevetünk, győzünk, vagy veszítünk, tehát ezeket az érzéseket mutatja be, vagy a küzdés, vagy tényleg az együtt szurkolást, és valóban lehet ez egy jó impulzus a jövőre nézve, és egy darabig kitart. Hát ha tovább nem, akkor remélem a jövő évig, amikor újra meg fogjuk ismételni ezt, és minden évben, immáron 20. alkalommal, úgyhogy bízom benne, hogy azért sok gyereknek élmény marad, akár a saját kis településén, a faluba együtt focizni felnőttekkel, nagypapával, nagymamával együtt játszani, kosárlabdázni, vagy bármi mást játszani. Romeo, a gyerekek már megkapták a magukét így a kihívás napján, egy kicsit törődjünk a felnőttekkel, és azokkal... Ő egy hálás közönség, és rájuk igen, lehet számítani. De itt vannak a felnőttek, akik szegények a dugóban ülnek autóban. Levezényelné nekik most egy ilyen félperces tréninget, amit lehet... mondjuk vezetés közben nem, de hogy egyébként, hogy ne kecsmeredjen el teljesen az ember az autóban, miket lehet oda bent csinálni? Hogyne. Hát ha a kéziféket behúzzuk, akár a lábakkal is lehet egész ügyesen játszani, vagy akár tapsolni, tehát például egy olyat, hogy kormányon van a két kéz, és akkor taps, kormány, taps. Hallod a zenét közben? Ez a zenére még jobb. Halljuk csak? Kormány, taps! Kormányon a kéz, és taps, és kormány, és taps, és kormány, és taps, és kuplunk föl, és gátol föl a láb, és egyik láb, és másik láb, és közben lehet a fejet fordítani, tehát elfordító bal, és közép, jobb, közép, bal. Annyira jó, hogy tényleg a rendes aerobik edző álmából fölkeltve levezényel. Hát nagyon szépen köszönjük Szentgyörgyi Rómeónak, további kellemes kihívások napjait kívánunk. És hát köszönjük, hogy egy kicsit megtornáztattad a srácokat az autókban. Én is köszönöm szépen a meghallgatást, és remélem, hogy kedvetettünk. Hello! A most folyó műsor az Ezer Öcsi névre hallgat. A két műsorvezető egyike Bazsó Gáborra, a másik pedig Winkler Robertre. Ez az ő műsoruk. Neo FM. Minden nap rólad szól. Ez az Ezer Öcsi Bazsó Gáborral és Winkler Robival a Neo FM-en. A műsor tartalmas, friss, fiatalos, átlátható, olykor megdöbbentő, tárgyilagos, a két műsorvezető pedig szociálisan némileg érzékeny. Ezeket fontos tudni. Szociálisan érzékenyek vagyunk, a szociális ebben az esetben azt jelenti, hogy embertársaink fájdalmát átérezzük, és szeretnénk megelőzni, hogy más embertársainknak még hasonló fájdalma legyen, tehát hogy az M1-es irányában most nem menjen senki.
És igazából azt is ajánlanunk kell, hogy akinek az M1-es környékén lenne dolga, és azt hiszi, hogy majd megúszza valamilyen rejtek úton vagy alacsonyabb rendűn, az se. Tehát, hogy azt az országrészt azt most egy kicsit felejtsük el. Az SMS-ben is azt írják nekünk, hogy 30 kilométeres dugó van, és már beszéltünk több olyan emberrel, aki már valamelyik menekülő úton vagy szökő úton állt ugyanúgy reménytelenül a dugóban. Ugye ennek az előzménye, hogy beszakadt több helyen az autópálya burkolata, mert átmosta az alatta átfolyó víz, és elég sokára lehet majd csak megcsinálni, az biztos, hogy ma nem érdemes ennek nekivágni, vagy csak valamikor hajnalban. Tegnap anyám, aki a Telken tartózkodik, nagyon érdekes helyzetjelentést adott egyébként, hogy a nagyságrendjét el tudjuk képzelni a vízmennyiségnek, ami lezúdult, hogy hát Badacsony környékén van ez a hétvégi ház, ahol a mama most éppen időz Mici kutyával, és a nénikémmel, és hogy ilyen soha nem volt, hogy kimaradt a talicska, ugye? És a talicska színültig teleesett egy nap alatt esővel, pedig az már nagyon sok milliméter. Hű, az tényleg nagyon sok. Tehát az botrányosan, rettenetesen sok, és hogy még hát az viszonylag egy aszályos terület, viszont az ország északkeleti része az ugye most nagyon sokat kapott az esőből, többek között a Miskolcról délkeleti irányban néhány kilométernyire található Bőcs községben rengeteg programot szerveztek a kihívás napjára, ami ugye ma van, ezeket azonban le kellett mondaniuk. Helyette most az egész település homokzsákokat pakol, egyébként 2911-en élnek itt. Az egyikük Szegedi Lászlóné Marika, a Bőcsi faluház vezetője van a vonalban. Haló! Halló, jó napot kívánok! Jó napot, kedves Marika! Hát hogy élnek ma így most a faluban, hogy pakolják a homokzsákokat, és mi lett volna a program egyébként a kihívás napján? Hát a program az nagyon változatos lett volna, de természetesen nagyon-nagyon sok mozgás, tánc, lehetett volna egész nap gokártozni, trambulinozni a gyerekeknek, és végigjártuk volna az intézményeket, ahol szakemberek segítségével táncos, illetve mozgásos gyakorlatokat végeztünk volna. Miért kellett ezeket lemondani? Igen? Túl a homokzsákrakáson, tehát a gyerekek trambulinozása az akadályozza a homokzsákrakást? Hát igen, ez lett volna, de hát a természet kihívása ragadott el minket, és gyakorlatilag ők átrendezték a forgatókönyvet, úgyhogy ehelyett az lett, hogy összegyűltünk a falu 6 pontján, és akkor töltögettük a homokzsákokat, aztán ezzel lett a gát feltöltve. És hány ház van veszélyben, szóval mennyire komoly a helyzet? Mennyire szomorú mondjuk a helyzet, vagy mert egyébként adott esetben egy településen az még egy viszonylag vidám dolog is lehet a közös árvíz elleni védekezés. Hát mi az árvíz elleni védekezést az abszolút vidáman végeztük, ugyanis ahogy elkezdtük reggel a homokzsák pakolást, nagyon-nagyon jó volt, hogy egyre többen jöttünk, és végül is aki élt és mozgott, az részt vett a védekezési munkálatokban. Gyakorlatilag úgy néz ki, hogy átvágta a teljes egészében a települést középen a hernád. Ez előszokott nálunk fordulni, évente egyszer-kétszer. Nem vitt el a hidat, hanem átfolyt az úton, és gyakorlatilag nem lehet átjárni egyik falu részből a másikba, de valamint körbevette teljesen a települést a víz, ahogy Petőfi. És sikerült már nagyjából úrrá lenni a helyzeten, vagy van esetleg szükségük valamire, amit kérhetnek rajtunk keresztül? Hát nagyon szépen köszönjük a felajánlást. Most már úgy néz ki, hogy tetőzött a hernád, és lassan talán fog apadni. De a 2006-os árvíz szintjét elérte. És egyébként a kettévágott faluban akkor, ha valakinek a túloldalon van dolga, az elhalasztja, vagy valahogy megoldják? Vadvízi evezés a kihívás napján. Hát körülbelül. Gyakorlatilag hát vagy elhalasztják, vagy pedig hatalmas nagy kerülővel lehet eljutni egyik faluból a másikba. Hát ez körülbelül olyan fél órás, 3-4 órás út. Hát akkor további nagyon kellemes és eredményes árvíz elleni védekezést kívánunk, és hát érezzék magukat jól így a kihívás napján, és kellemes sportot. Sose fogjon el a homokzsák. Köszönöm szépen. A viszonthallásra. Minden jót, viszonthallásra. Eserőcsi Bazsó Gáborral és Winkler Róberttel. Az SMS számunk 0633 millió. Bármely mobil hálózatból elérhető. Eserőcsi. Annyira szeretjük, hogy csuda!
Sziasztok, a Ferihegyi gyorsforgalmin a reptérre vezető oldalon lerobbant egy autó, írtam Marcos a 0633 milliós SMS számunkra, de a legtöbben az M1-esre panaszkodnak. Az M1-es lezárva Komárom és Győr között leszakadt az út, mindenki az 1-es út felé kerül, amerre egyébként nem érdemes kerülni, mert az is reménytelen. Sziasztok, csókoltatom az autópálya igazgatóságot. Sokat gondolok az anyukájukra, nem kellett volna ellopni a betont, és nem mossa el a patak, írja Pukec a dugóból. Azt hiszem, hogy ez a patak ellopott volna minden betont. Az univerzum összes betonját is elvitte volna. A Balaton-Szentgyörgyi M7-es felhajtónál Budapest felé trafi, vigyázzatok, 60-as tábla van, írja Törci. Az óriási torlódás az M1-esen az konkrétan 30 km fölötti sort jelentett egy órája. A 84-es Sopron-Kövesd Lövő felé útépítés, forgalom egy sávon váltva. És akkor nézzünk egy apró balesetet, bár nem derül ki, hol történt. Sziasztok fiúk, köszi a tornagyakorlatot, jól esett, igaz, a kéziféket nem húztam be, és így neki mentem az előttem állónak, aki szerintem szintén titeket hallgat, legalábbis tapsolt, amikor kiszállt a kocsiból. Jók vagytok, írja Banderas, köszönjük. De nem mindenki reagált egyébként a Szentgyörgyi Rómeóféle rögtönzött autós tornára ennyire együttműködő módon, mert van, aki a kihívás napjáról egész más mély dolgokra asszociált. Nálam mindig kihívás napja van, mindig kihívom az asszonyt a konyhába főzni, mosogatni. Üdv! Amikor katona voltam, minden reggel volt Challenge Day, azóta fedett pályás súlyemelő vagyok, sört iszok rendületlenül, írta McLeod. Nekünk pedig hamarosan jön az igazi kihívás, Eszti autós kérdése. Reklám. Vezerőcsiben most következzen a nap női autós kérdése. Sziasztok, öcsik! Azt szeretném megkérdezni, hogy beindítás után minden autót járatni kell, mielőtt elindulok vele? Hát Eszti, nagyon örülök, szívemből kérdeztél. Ezen szoktunk Gáborral veszekedni. Mert de mindenki ízlés kérdése. Ugye a szakemberek azt mondják, hogy nem, például ugye az Opelnél már nincs is vízhőfokjelző lámpa, sőt, még szerintem ilyen motorhidegségjelző hogy is hívják, sincs, mert ők azt mondják, hogy azonnal hidegen megküldheted, mint állat. Gábor tudja, hogy kell egy kicsit azért kíméletesen melengetni. Én azt szoktam tanácsolni, én viszont a nagyon hosszas, szép, kellemesen, igen, terhelés nélküli használattal lehet bemelegíteni a motort. Én ezt az iskolát követem, tehát el kell vele indulni, és finoman. De nem ezt az iskolát követette, egyből üvegeled egy 100 méterig kíméletesen használod, aztán ezt hallom, és ott ültem melletted számos alkalommal. Nem, ez egy hülyeség. Te valakivel összekeversz engem. Ez egy úgy, ahogy van egy égtelen ökörség. Hogy üvegeled az autót hidegen. Már a farkúszás. Drága hallgatók, én nem tudom, semmilyen módon nem tudom bizonyítani az ártatlanságomat, de szerencsére a magyar jogrend nem is így működik, sőt egyetlen jogállamban sem az ártatlanságot sem kell bizonyítani, hanem a vétkeséget, úgyhogy hoz bizonyítékot, öcsi. Ellenkező esetben ezen pedig tudod, mi lesz? Ha megkérdezed, hogy jövünk-e együtt a rádióba, igen? Akkor megmondom, oké, persze, és ő pedig Pista a közjegyző. És jó. Akkor majd ő tanúsítja, hogy hidegen üvegelted a motort. Jó, rendben. Szóval válaszoljunk nem szabad hidegen széjjel forgatni egy motort, hanem meg kell várni, ameddig kellemesen bemelegszik, és addig nem szabad különösebben bántani. Tehát közlekedni lehet vele, mert általában soha az életben nem melegszik be. Igen, elindulni el lehet, és el is kell indulni, csak olyan egyrészt ne legyenek nagy gázok, amikor hangosan üvölt a motor, ugyanakkor ne legyenek túl kis gázok se, tehát ne legyen az, hogy alacsony a fordulat, és amikor így nyökög a motor, hogy tehát az se jó. Hanem valahogy egy ilyen arany kellemes középúton próbáljunk meg lemenni alfába, és így elképzelni, egyé válni gyakorlatilag a motor, hogy vajon mi lehet neki jó, mi az, amit ő élvezettel teljesít, és akkor minden jó lesz. És ha véletlen olyan autód van, amiben van víz, vagy ne adj Isten, még olajhőmérséklet jelző is. Eszébe lehet, hogy van. Akkor nagyjából onnantól lehet arra gondolni, hogy már nem szenved nagyon, amikor így a 60-at elkezdi a bűvös 60-at elérni. Onnantól van az, hogy már nincs ilyen kétségbejtően kész, és aztán nyilván a 90 környékén lesz jó. Ezt figyelj. Az az üzemhőmérséklet. Amikor megnyugszik már rendesen, amikor az összes olajjáraton vígan csörgedeznek a kis olajpatakok, de az 60 foknál olyan még nincs. Tehát rendesen, hogy 5-10 percig semmiképpen ne gyilkold ezt a szerencsétlen autót. Ezt aláírom én is. Köszi Bazsó és Vinkli, annyira cukik vagytok, hogy mindig segítetek. Imádlak titeket. Ciao. A most folyó műsor az Ezer névre hallgat. A két műsorvezető egyike Bazsó Gáborra, a másik pedig Winkler Robertre. Ez az ő műsoruk. Neo FM. Minden nap rólad szól. Vezerőcsi Bazsó Gáborral és Winkler Robival. Bazsó Gábor nevetését a muhaha szó utánozza a legjobban.
sajnos az 1005-sinek az első órájában már nem tudtam elmesélni ezt a nagyon tanulságos mákosréteses történetemet, de nem is kell, hiszen nagyon sokan vannak nagyon rossz helyzetben az M1-esen és környékén, hiszen... Egy fia mákszem nélkül, nem, hogy rétesük nincs. Igen, hát nem mondhatni, hogy mákjuk van, akik ott most beszorultak abba a 30 kilométer. Jó, tudom, ez egy kicsit népies volt, elnézést kérek érte. Viszont a vonalban van Gábor, aki aki tud egy jó kerülőutat, és Bazsó Gábor nagyon reménykedik, hogy nem vakond vagy, és nem valami függőleges nem azt fogod mondani, hogy Új-Zéland felé tudtál egy rövidítést. Nem, csak arról lenne szó, hogy én most jöttem el Győrből Komáromba, méghozzá egy olyan útvonalon, hogy Győrből Vámosszabadinak, onnan át Szlovákiába Nagymegyerre, Nagymegyerről pedig el Komáromba, itt van egy ilyen egész jó 2,5 sávos út, és onnan Komáromból pedig a hídon vissza lehet menni az 1-es főútra, illetve az M1-esre. Igen, hát foglaljuk vissza Szlovákiát. Ezt hagyjuk, ezt a részét szerintem, de tehát így, hogy ez működik. Hát tudom, hát nagyon sokan már nagyon régóta ezt ajánlgatják. Köszönjük szépen, nagyszerű tényleg, hát most miért kell az országhatárok közé szorulni, hogyha kerülőutat keresnénk? Jó, egyébként bocsánat, hogyha most ismételtem másokat, de én egy ideje már nem tudlak benneteket hallgatni, mert már nem ülök autóban, otthon vagyok a családdal, úgyhogy emiatt. Így is nagy megtiszteltetés nekünk, hogy gondoltál ránk, és megosztottad velünk a kerülőutat. Oké, köszönöm. Hiszen tudod fejből a 0633 milliós SMS számunkat, melyre az 1000-ösi második órájában is várjuk. Mindenki kedves kerülőútját és egyéb SMS-ét anomáliákról, mákosrétesekről és offroadozásról. Mi van? Még olvasunk SMS-eket? Jó, akkor olvasunk még SMS-eket be. Szintén még az M1 kapcsán. Azt mondja, hogy Komáromnál át Szlovénszkóba, végig Vámosszabadi felé, dugó kikerült Győrbe bejut, most próbálom, ez egy Csabi nevű hallgató, de ugyanazt az utat tudta nekünk elküldeni, mint amit az imént Gábor szeretem az ilyen kreativitást, nem? Mert az emberek így nem jutna eszébe, hogy menjünk Szlovákián, pedig hát arra se nagyobb kerülő. Igen, és aztán még egyszer. Győr, Vámosszabadi, Nagymegyer, Komárom útvonal tökéletesen járható, 10 km kerül az 1-es főúthoz képest, de megéri. Így most már talán bevésődött, tehát nekem körülbelül ez a 3-4 ismétlés kéne ahhoz, hogy nekem már meglegyen. Aztán van egy másik M1 kerülőút, Tata, Kócs, Nagyigmánd, Székesfehérvár, Veszprém, Győr. Hát nem tudom, ez már egy kicsit, ez már olyan, mintha... A te képzeletbeli vaktérképeden ez már egy túlságosan nagy hurok? Nekem én inkább Szlovákiát választanám, és ott különösen nagyon jó helyek vannak. Tehát ahol nagyon jó knédliket lehet tenni, jó kis knédli gulyás, és az utasok pedig nagyon jó csapolt sörök között válogathatnak. Tehát mindenképpen arra felé kerülnék. Életmód tanácsadóként ezt tudnánk leginkább javasolni, hogy az ember egy ilyen isten csapásából, mint amilyen az, hogy elmossa a lábbal az autópályát. Az Dunaszerdahelyen, a Legendary Pubba, öregem, ha kérsz még kacsazsírt, még hozzák, és még végig locsolják neked a knédlidet. Őrület! Már ezért érdemes volt elmosatni az autópályát. Miért járna bárki Magyarországon keresztül? Érthetetlen, ezek az emberek megvannak. Drága hallgatók, áldjuk együtt a jóistent az özönvízért, ami cserébe kacsasírral locsolt knédlit ajándékozott nekünk. Gáborral és Winkler Robival. A műsor támogatója a Bomba, a vizsgázó diákok nem hivatalos energiaitala. Neo FM, minden nap rólad szól. Szeretettel köszöntjük az életet, a kiváló forgatókönyvírót, a legkiválóbbat az összes közül. Ugye eredetileg arról szerettünk volna beszélgetni az első órában, hogy a kihívás... Megértettem, hogy miről beszélsz. Ez ma egyszer nekem is eszembe jutott egyébként. Ugye? Tudtam, hogy ki lesz a vendégünk, és közben, hogy így összeértek a szálak, így összefutottak, és most értem. Pontosan erről van szó, hogy a sors akkora nagyszerű dramaturg, hogy pont akkor, aznap, amikor elmossa a kihívás napját, és az M1-es autópályát, és egyébként Magyarország jelentős részét is az özönvíz és annak mindenféle maradéka. Aznap beszélgetünk a Somogy-Babodi Offroad Fesztivál főszervezőjével, Pap Lászlóval. Hello! Sziasztok, hello! És mielőtt belefognánk erősen ebbe a Somogy-Babodozásba, annyit mondjál, hogy te húztál már ki valakit így az elmúlt 24 órában? Az elmúlt 24 órában nem, mert most már szerencsére nincsen sár, de a hétvégén keményen dolgoztunk és húzigáltuk az autókat. Mármint, hogy a saját saratokból, vagy egyéb? Nem, ez még egy katasztrofálhárítási történet volt, amikor szolgáltunk és védtünk, most pedig nekiállunk bulizni mi is. Akkor a katasztrófelhárítás után áttérünk a rendes, szándékos, tudatos épített környezetben történő katasztrófa előidézésre az offroad pályán. Deröcsi Bazsó Gáborral és Winkler Robival. Ma szerda van, a hét harmadik napja. A szláv nyelvekben a középjelentésű szóra vezethető vissza, ami arra utal, hogy a hét közepe. Gondoltuk, jó, ha ezt is tudod.
Sziasztok, és a stúdióban itt van velünk Pap László, a Somogy-Babodi Offroad Fesztivál egyik szervezője, de még mielőtt abba a hivatalos offroadozásba belefognánk, egy kicsit szaladjunk végig, hogy mi újság az aktuális közlekedésügyi offroadban. Hello, hetente kétszer járok azon a bizonyos szlovákiai úton, amin át ki lehet kerülni a felbontott és emiatt elpusztult M1-est. Király a pálya, széles, mint voga mosolya, írta nekünk Pita Futi. Hello, működik visszafelé és Komáromból Győrbe, ugyanaz az útvonal, írta Ákos. Aztán M1 kerülés Szlovákia felé gyönyörűen lehet kerülni Nagymegyer felé, ott vannak még hidak. Sopron-Pest táv 5 óra. Mondjuk az a Sopron-Pest, az amúgy is egy durva menet. Igen. Azt mondja, hogy beszakadt az M1-es autópálya 1 méter mélyen és 3 méter szélesen kimosta a víz, Ülf Tina. Igen, erről beszélünk most már elég rég, de biztos van olyan, aki még eddig nem hallotta, vagy csak most ült autóba, ezért nem érdemes egyáltalán elindulni az M1-es felé, a szökőutak sem nagyon működnek. És a világért sem sivatagosítanám el teljesen az offroad témát, de valaki azt írta, Kolópapa, hogy nem, Pepedino írta, hogy azt mondjátok be, hogy GPS-t, mármint Szlovákiában GPS-t beszedni, a tükrön nem lóghat semmi, mert a szlovák rendőrök előszeretettel büntetnek érte. Hát én sok rosszat hallottam a szlovák rendőrök büntetési hajlandóságáról, ezeket még nem hallottam, és most tényleg nem ez a témánk, de erősítse vagy cáfolja már meg, aki tud erről a 0633 milliós SMS számon, hogy a szlovák rendőrök tényleg szeretnek-e büntetni bármiért, ami lóg a tükörön. És annyira keserves a helyzet, hogy most jött egy SMS, hogy Egérút, felejtsd el, Székesfehérvárból Bécsbe akarok eljutni, de későn értesültem a dugóról, körülbelül 30 kilométert 30 perc alatt sikerült megtenni, az egér szót nem akarom hallani, Kisbértről araszolás, inkább küldjetek valami jó zenét nekünk. Aki beragadt, az minimum 40 percig vár, kitartás mindenkinek, üdv, Krisztián. Hát és ezek után akkor a könnyű kis vidám közlekedési SMS-ek után térjünk át arra, hogy mit ígértek, milyen lesz a Somogy-Babod. A szokásos, nagyon jó, nagyon izgalmas. Szokásos, de tételezzük, hogy van olyan újszülött Magyarországon, aki még nem látott ittas terepjárost a sárban derékig. Annak meséljünk valószínűleg tényleg nagyon újszülött. A lényege Babodnak az a kaland, hogy együtt azok, akik szeretik a terepjárózást és az év különböző időszakaiban kisebb-nagyobb rendezvényeken elmennek külön-külön, kisebb társaságokba. Itt most együtt vannak, összejönnek, és 1000 kőkemény terepjáró és quad közösen bulik, és a közös szerelmüknek hódol ezen a hétvégén. Nagyjából, aki nem látta még, viszont volt már a Sziget Fesztiválon, az el tudja képzelni, képzelje el a Sziget Fesztivál, de úgy, hogy mindenki valami átépített terepjáróban van, nagyjából ugyanannyira módosult tudatállapotban. Egyébként, és ahhoz képest pedig nagyon kevés a baleset, ami engem is meglepett, amikor ott voltam, hogy én is élve megúsztam. Sőt, még egy kutya is szaladgált ott a Katlanban, ugye vannak ilyen legendás helyek a Katlan, ahol van több siratófalnak nevezett dolog, ahol lehet fölfelé csapatni, aztán van egy külön specializált Dagonya, ahol szárazabb, aszályosabb pünkösdökön, mert ugye ez mindig pünkösdön van a Somogy-Babodi Offroad Fesztivál, szóval akkor azt hiszem, hogy kellett vinni lajtos kocsival vizet, hogy a dagonya meglegyen. Általában a dagonyát azt meg szoktuk tölteni, idén most erre nincs szükség, úgyhogy komoly összegeket spóroltunk a víz betöltésével a dagonyában. Mennyire úszik egyébként ez a Babodi rész, ahol a fesztivál lenni szokott? A terület porzik, tehát szó szerint azt mondanák, hogy most jöttem vissza a pályáról, hogy porzik a terület, ugyanis dombon vannak az utak, és a dombos részről tökéletesen lefolyt a sár, lefolyt a homok, a víz, és ezáltal a löszös homokos talaj kiszáradt, fújta ma egész nap a szél, úgyhogy már kétkerékhajtású személyautókkal húzták fel a lakókocsikat a kempingbe. Tehát gyakorlatilag tökéletesen járható. Nyilván az erdőbe a saras részek azok nagyon komolyan vendégmarasztaló állapotban vannak, illetve a Dagonyáról annyit kell tudni, hogy most pedig kiszivattyúztunk belőle vizet, mert gyakorlatilag 2 méteres víz volt a sár tetején. Az meg úgy nem jó. Kétéltű járművek szoktak lenni? Néha bemutató, tavaly is volt a harckocsi, idén is lesz valamilyen lásznapos bemutató jelleggel, mert azért azt tudni kell a rendezvényről, hogy annyira sok autót nem tudunk beengedni, tehát ebbe az 1000 darab 3,5 tonna alatti járműbe tudtuk meghúzni a felső határt. Régebben jártak még teherautók, de őket most már nem tudjuk beengedni, mert nem férnének el a területen. Arról nem is beszélve, hogy egy ilyen helyzetben nem tehetitek meg az országgal, hogy egy helyre koncentráljátok az összes mentésre képes járművet, úgyhogy kellett hagyni máshol is. Kétségtelenül így van, bár az a szerencsénk, hogy a hétvégén már nem lesz semmilyen katasztrófa helyzet, és a jó időben, aki egész héten elmúlt hetekben dolgozott és mentett, az most jön és lazít egy nagyot. Na, akkor ezt fejtett ki nekünk részletesebben mindjárt. Ez Erőcsi, amiben Bazsó Gábor és Winkler Róbert egymással szemben ülve beszélget és műsort vezet. Ez Erőcsi, egy rádiótörténeti hajtűkanyar Bazsó Gáborral és Winkler Róberttel.
Itt a Neo FM-en. Még mielőtt visszatérnénk arra, hogy mi újság a Somogy-Babodi siratófalon, egy kicsit vissza kell kanyarodnunk arra, hogy aki Szlovákián át próbálja kikerülni az M1-es környéki rettenetes dugót, annak akkor most tényleg le kell szednie mindent a szélvédőről, mert megbünteti érte a rendőr, és a következő információkat kaptunk. GPS-ért nem büntethetnek, azt tuti, a tükörben nem vagyok biztos. Majd ezzel homlokegyenest ellenkező módon. Ez így van, tehát tényleg büntetnek azért, hogyha a szélvédőn van bármi. Ablak elé semmit nem szabad tenni, ezt írja egy kinti rendőr. A szlovák rendőrök ugyanolyanok, mint Ficó, csak azért büntetnek, mert magyar a rendszám, ezt írta egy harmadik hallgató. Mi azért ebből azt hiszem annyit szűrnénk le, hogy akinek lóg valami a tükör előtt, az biztos, ami visszaszedje le, a GPS-t meg ragassza át egy tetszőleges másik pontjára az autónak, mondjuk az oldalon. Neked lóg valami a tükrödön? Nem, én nem szeretem. Rendes ember vagy, nekem van egy rózsafüzér, egy boxkesztyű és egy tasmán ördög, ezek kalimpálnak ott a tükrömön. Ez olyan hány szlovák koronába kerülne, ha nem lenne már régóta eurójuk? Amit most szegények mind odaadnak a görögöknek. De ez igen. Most egy másik probléma. Nem olyan bölcs előrelátók, mint mi, hogy hamarabb csődbe visszük az országot, és akkor nem lehet. Na mindegy. Laci, köszi neked, szuper lett a csörlő felszerelés, szuper a csapatod, üdv Vig. Nagyon szívesen. Pap Lászlóval beszélgetünk Somogy-Babodról, és úgy látszik, hogy korábban valakinek csörlőt szerelt fel. Jó pár csörlőt felszerelünk minden évben, igen. Na jó. Figyelj, Winkli, ezt figyeld. Fiúk, azt azért említsétek már meg, hogy létezik a Somogy-Babodi Fesztiválon kívül máshol is remek offroad. Orsi egy offroad és Winkler rajongó. Orsi, egyetértek, ez a Somogy-Babod, ez mindennek a legalja. Ez szörnyű, ezek ott óbégatnak, rúgatják. Na, azért a mindennek vasat. A teteje, maradjunk ennyibe. Ez az esetek egymásnak. Tessék igen. Érveket ütköztetni. Miért igen. Jó Somogy-Babod? Pap László kezd. Somogy-Babod azért nagyon jó, mert a legnagyobb buli, a legnagyobb kaland a terepjárosoknak, és egy olyan koncentrált terület, ahol terepakadályok szempontjából minden megtalálható, ami csak eléd jöhet egy átlagos terepen egész Európába. Sorolnál ilyeneket? Sorolnék ilyeneket. Tehát a Dagonyán túl, amiről beszéltünk, nagyon komoly emelkedők, nagyon komoly vízmosások vannak az erdőkben. Van sziklás terület, direkt építettünk olyan sziklás területeket, ami kicsit ilyen Rubikon hajlamú hangulatú, de természetesen azok a siratófalak is, amikről beszélünk. Rubicon Trail az a világ leghíresebb sziklapályája. Ja, azt hittem, hogy ez az ilyen cézáros dolog, igen. És ez egy jelentéktelen kis patak olasz szinte, de akkor más. Ez Rubicon Trail, oké. Tehát vannak sziklás részek, illetve a hosszú, nagyon kapatos siratófalak, emelkedők. És nagyon kapatos, hát ezt a Winkler is emlékezte. Kapatos és kapatos. Tehát a lényeg az, hogy nem csak az a fontos egy siratófalban, hogy nagyon meredek legyen, hanem megfelelő hosszú is, és legyenek benne változatos részek, tehát nem egy meredek fal, mert egy sima meredek falon bármilyen autó fölmegy, addig, amíg nincsenek benne lukak, nincsenek benne lededi felálló részek, vagy azok a nem lehet lendületből megcsinálni. Így van. Na most a felfutó versenyünk az pont olyan, hogy 90 fokból indul a felfutó fölfelé, tehát először el kell fordulni az autónak, gyakorlatilag nulla nekifutással, és úgy kell minél magasabbra eljutnia. Ez egy verseny leginkább, vagy egy szórakozás, vagy egy fesztivál? Tehát az ember ilyenkor neki indulhat el, mondjuk a rózsadombi presztízs terepjáró tulajdonosok, azok meginduljanak-e Somogy-Babodra, hogy végre egyszer elakadjanak rendesen, szakszerűen? Vagy az nem? egyik célja ez a rendezvénynek, tehát van verseny, lehetőség van nemzetközi mezőnyel egy jót versenyezni, hisz különböző országból érkeznek ide versenyzők, de a legfontosabb, hogy egy olyan fesztivál, ahol akik egész évben nem mennek le a terepjárójukkal az útról, és csak a belvárosba parkolnak vele, azok itt eljöhetnek, és kipróbálják, hogy mire képes az autójuk. De nem az lesz, hogy ennek mindenképpen az a vége, hogy azt megtudja, hogy az autója valójában terepjárásra nem alkalmas, viszont egy 1,5 milliós fényezési számlával. Megtudja, hogy nem alkalmas az autója, utána eljön abba a bizonyos műhelybe, ahol felszereljük a csörlőket, és fogunk építeni neki egy olyan autót, ami utána alkalmas lesz a terepjárásra. Értem. Laci, voltam én egyszer nálatok, az nem a rendes babod volt, hanem valami koratavaszi, vagy késő. Tavaszi zsongás. A tavaszi zsongás, az azzal járt, hogy tönkretettem egy Grand Cherokee-t. Nem is tudom már mi. Egy ideig ment, aztán nem. Keresztbe beszorultál vele egy horhóba. Hát ez történt. Keresztbe beszorultam egy horhóba. Az egy népi kifejezés, nem offroados kifejezés. Horhó. Ez valami spanyol átvétel? Nem, ez magyar. A horhos, magas ez egy fallal ellátott útvonal, vízmosásos út. Jobbról-balról függőleges ez a lényeg, és vannak benne lukak, és hogyha egy kicsit elfordítod a kormányt, vagy megdob a terep, akkor beszorul a jobb eleje, meg a bal hátulja, és se előre, se hátra. De egyébként, ha már szó
volt arról, vagy volt itt ez az SMS, hogy vannak más és sokkal jobb és stb. Van még ilyen, ahol tényleg csak így egy koncentrált, lokális, tehát helyhez kötött bulizás, és erezzel a hajam van? Nagyon sok offroados rendezvény van Magyarországon, ezért is kezdtem azzal, hogy akik az ország különböző pontjain offroadoznak, azok ide összejönnek. Nagyon komoly versenyek vannak, nagyon jó versenyek vannak, de jószerivel egész Európában nincs egy ilyen típusú hatalmas nagy dzsembori, ami a buliról, a vidámságról és a terepjárósoknak egy önfelett szórakozásáról szól. Amit úgy hívnak ivászat. Dehogy is. Nem, nem szabad szomjasnak maradni, még mielőtt elhúznánk zenélni. Sziasztok, február 1-től ér az új szlovák KRESZ, mely tiltja a szabad kilátászavaró eszközök szélvédőre helyezését, és ráadásul, ha kiszállsz az autóból láthatósági mellény nélkül, már automatikusan megbüntet a rendőr. Jó, a műsor, enyhítitek az elmabajom az M1-es iszonyatban, üdv Tokió, és még tovább a tükrön nem lóghat semmi, de a GPS lehet úgy, hogy ne zavarja a kilátást, ez a lényeg, mert azt írja a KRESZ. Szlovák rendőrnek adtam 10 000 magyar forintot zsebbe, erre még adott 100 eurós csekket. Nem világított a lámpám. Az egy utányos. Ez az. Akkor kerüljük a korrupciót, ne tegyetek semmit a látótérbe, és kerüljetek ügyesen Szlovákia felé, mert az M1-es továbbra is kilátástalan. Ez az Ezelőcsi Bazsó Gáborral és Winkler Robival. Bármi mást felesleges most mondani. Robival a Neo FM-en. Az Ezelőcsi egy olyan műsor a Neo FM-en, amelynek csak akkor látod meg az értelmét, ha meghallgatod. Hát illetve bizonyos esetekben talán akkor sem. Például biztos vagyok abban, hogy aki nem hallott a műsorunk első 10 percét, az nem nagyon tud mit kezdeni azzal, hogy pillanatban a mély tisztelet és a visszafogott rajongás itt tart a rádió mellett, de csalódtam, hogy első rétes műsorotok nem a túrós meggyes vagy a sárgarépás töltelék köré szerveződött, írta nekünk az ötletember ezelőtt egy néhány perccel. Igen, sajnos a mákos rétesre egy másik adásban kell visszatérnünk. Kiszorított az áradás. Aztán a kihívás napja eljutni Győrből Budapestre. Az alternatív elkerülők sorra bedőlnek. Ez ugye azzal kapcsolatos, aki esetleg nem tudná, hogy az M1-es autópálya maga dőlt be nagyon sok ponton vízátfolyás miatt, és ezért kerülő útvonalakat vadásztunk, amikből van is sok, és majd még fogunk is ismertetni. A lényeg az, hogy aki Szlovákián át kerül, az ne tegyen semmit a látóterébe. És megkérdezhetjük, feltehetjük a Hammer kérdését Paplacinak, a Somogy-Babodi Offroad Fesztivál egyik szervezőjének, hogy Babodon is felgyújtják a lopott kocsikat a rodeó végén? Ez egy kicsit kemény kérdés volt. Hát sajnos nagyon érdekes történet volt egyik nap, egy pár évvel ezelőtti fesztiválon egy hatalmas lángcsóvát húzott le egy UAZ. Az történt, nagyon gyorsan elmondom, hogy egy Zsiguli 2107-es kocka, hogy pontosak legyünk, leparkolt az egyik táborozó csapat elé, és útba volt nekik. Először csak összetörték, utána úgy érezték, hogy ez kevés, és felgyújtották, és utána a sátrak között ezt a 4-5 méter magas lángoszlopot lehúzták. Elég izgalmas történet. Lehúzták? Hát a guruló autót, ami égett, éppen felrobbant benne a tank, azt egy UAZ-zal húzta le az ember. Ez az a fajta rendes kulturált szórakozás. Erre ti mit mondtok a ti edzettségi szinteteken? Srácok, kicsit elfajult a buli? Kiszámoltuk, hogy a tűzijátékot nem kell kifizetni, és mennyit spórolunk ebből a mutatvánnyal. Az biztos, kínai tűzijáték rakétából lényegesen többet kellett volna vásárolni, mint amennyire manapság odaadnak az embernek egy ilyet. Be a határozott T betűje azt jelenti, hogy már nem tudom nektek szögezni a kérdést, hogy a terepesek szórakozása és a természet halála ... hogy ebből hogyan magyarázzátok ki magatokat, de majd azután, hogy lesz játékunk, a szokásos dalfelismerős játék, ami miatt kérünk is telefonhívást a 061-555-1000-re, aki szeretne játszani velünk, azután vissza fogunk térni még egy kicsit babodozni, és akkor megmagyarázhatod, hogy nem ártatok a természetnek. Reklám. A Samsungban Karotta Ezelőcsie öntudatára ébredt. Kicsi, piros és muzikális. Ez itt a gépzene. És a gépzenében a játékosunk Robi. Haló! Sziasztok! Robi. Hello! Hello! Figyelj, tudod-e a feladatot? Ki kell találni, hogy ki az előadó. Nagyszerű. Ez a feladat, akkor most hegyezd a füled. Jó.
azt hiszem nem nagyon van olyan tehetségkutató, aminek az első fordulójából tovább engedték volna az én kis zsugaimat, hogyha ezt így adta volna elő. Abu Ghaibben, hogy ezt bejátszák, akkor ugye kegyetlenkedésért az amerikai fegyőröket leültetik, kínzásért. Tehát Guantanamón ezt kérjük, ne adják le. Igen, ha nem tudnám, hogy ez lehetetlen, matematikailag kizárható, akkor azt hinném, hogy írtózatosan hamis volt. És még az eredetinél is rosszabb. De talán, bár én sok embert ismerek, aki az eredetiét szereti, mert tudja mi az. De vajon tudja a játékos, hogy mi volt ez? Haló? Hát, vannak kételjeim, egy kis segítséget kaphatnék? Hogy magyar vagy külföldi? Persze, egy kiváló magyar előadóról van szó. Egy gyulai előadóról van szó. És nem a Magna Cum Laude és Szabó Eszti. A Desperado. Ajjaj. Hát... Robi a játékos? Robi sajnos megérett arra, hogy az első nem nyertes játékosunként köszönthessük, mert sajnos ez tényleg ezt ki kellett mondanom. És nagyon sokat segítettünk. Hát a Desperado az egyébként gyulai? Ugyanakkor azonban tudod, hogy mit vettél ezzel a nyakunkba a kegyetlenségeddel, hogy most akkor megint le kell játszanunk majd a következő játékosnak. Tehát én azért szívesebben vezetném rá Robit, mintsem, hogy meghallgassuk. Nem, én nekem ez tetszik, ez sokkal jobb, mint az eredeti. Lányok, ti mit javasoltok? Kegyetlenek legyünk, vagy segítsünk? Nem, legyünk kegyetlenek? Vezessetek rá valahogy. Ez a gitárszóló. És nem Lenny Kravitz az előadó, hanem tőle lopták ezt a gitártémát. Na figyelj, most akkor tényleg, most már nagyon gondolkodj. Most már nagyon töröm. Hogyha vannak bizonyos játékok, amik nagyon jók, akkor azokat milyen hosszan kell játszani? 1 percen át, 1 pikoszekundumon át, 1 órán át, 1 napon át, vagy egy héten át, egy hónapon át, vagy fél éven át, egy egész éven át. Netán egy egész életen át? Egy egész életen át. És igen. Hevesi Péter. Nagyon nehéz volt veled, Robi. Még most se jó. Hát nem igazán jó. Nem jó, figyelj, ezt nem fogadhatjuk el, figyelj Gábor. Igen, értem, azt mondanák, a többi hallgató azt mondaná, hogy az annyira felháborító bunda volt, hogy ezzel már ki lehet húzni egy telet egy barlangban. Úgyhogy azt hiszem, hogy azt kell javasolnunk, hogy próbálkozz máskor is. Robi, igen. Köszönjük. Haló, új hallgató a vonalban. Hello. Halló, sziasztok, én Évi vagyok. Hello, Évi. Szia, Évi. Figyelj. Hallottad ezt a borzalmat? Igen, legyen az, volt. a tisztesség kedvéért egy egész kicsit elkezdjük játszani, de kérlek ordíts be rögtön már az elején, hogy mi az, hogy abba hagyhassuk, jó? Jó. Tessék. Hevesi Tamás, ezt egy életen át kell játszani. Igen! Megmentettél minket, és ezért nálad jobban senki nem érdemli meg az 1005-ös relikviákból összeállított csomagot. Komplet neós ajándékcsomagot küldünk benne, immáron vízálló 1005-ös matricákkal, és 2 jegyet a Somogy-Babodi Offroad Fesztiválra. Jó, köszi szépen! Remek szórakozást kívánunk, hello! Köszi, sziasztok! 1005-i Bazsó Gáborral és Winkler Róberttel. Az SMS számunk 0633 millió. Bármely mobil hálózatból elérhető. Az 1005-i Bazsó Gáborral és Winkler Robival a Neo FM-en. Bazsó Gábor szerint a taplóság a rádió műsorban olyan, mint a szarvasgomba. Ha ráreszelsz egy kicsit a tetejére, az elég. Nem kell, hogy egy rettenetes rönk legyen ott. Sziasztok! Még mindig kissé nehézkes a közlekedés Győr környékén, és az egész M1-es autópálya ugye oda van. Ezen kívül ráadásul az M6-on érnél egy autó a szalagkorlátnak csapódott fél útzár. Aztán 4 órája vagyok úton Budapestről Sopronba, és még Győrt sem értem el. Budapest, Székesfehérvár, Veszprém, Győr 2 óra, mint alternatív kerülő írt a Totya. Aztán ezt írta más is, ajánlatom Budapest-Győr útvonalra, Budapest, Székesfehérvár, Kisbér, Veszprém-Balsány, Győr, Mezőörs és víz alatt írt a Kolopapa. Aki nem tudná, ennek az egésznek az az alapja, hogy beszakadt az M1-es autópálya nagyjából 1 méter mélyen és 3 méter szélesen, mert hogy alatta kimosta a víz az egyik ilyen vízátfolyás vagy vízátvezető csatornánál. Úgyhogy nem nagyon van mit csinálni, a kerülőutak is be vannak dugulva, úgyhogy aki teheti, inkább egyszerűen ne menjen arra felé. És mivel nagyon-nagyon sokan szívnak nyilván a mentéssel is, ezért... És egy lelkes lincselő tömeg várja az építetőt, úgyhogy kérjük, hogy jelentkezzen a 26-os kilométernél, hozzon magával szurkot és tollakat. Egy jó hempergésre készüljön?
veszőt visznek a hallgatók. Igen. És a közlekedők. Igen, bár erről szerintem nyilván senki se tehet, tehát ez egy meglehetősen erős vízmajor, amikor özönvizet zúdít az Úristen a földre. Más is nagyon sokat küzdött annak érdekében az utóbbi időben, hogy segítsen másoknak kijutni a bajból, például a tűzoltók, és ezért ti állítólag Somogy-Babodon most beeresztitek őket ingyen? Így van, tehát köszönetet szeretnénk mondani valamennyi tűzoltónak az elmúlt napok keményen küzdelmeiért és munkájáért, és ezért minden tűzoltót ingyen engedünk be a területre, felmutatja az igazolványát, és nem kell díjat fizetni a belépéskor. Ez volt Pap László végszava, aki a Somogy-Babodi Fesztivál, Offroad Fesztivál egyik szervezője. A mi végszavunk pedig nagyjából az lesz, hogy sziasztok, Győrből Komáromi felhajtó kerek 3 óra, veletek jobban telik az idő, nyomjátok, írta Dani. Továbbá csak azért vettem egy GPS-t, mert Ezeröcsi van a nyitó oldalán, királyak vagytok, üdv mega. És még az Ezeröcsin kívül kínai kancsik, én is láttam már ilyen GPS-t. Nagyon rendesek a kínaiak, hogy ráharaptak arra, igen, hogy az Ezeröcsivel adjanak el termékeket. Mákos Hétes Ezeröcsi királyzene, dobozos sör, meló már csak egy kicsi, nyomjátok fiúk, repül az idő, Fecó az erős 50-es, aki nyilván nem az M1-es autópálya környékén csikorgatja a fogait. És végül a McLaren-es felhívja szomszédai figyelmét, hogy se nem részeg, se nem hülye, se nem őrült, csak azért megy 4 kézláb körbe-körbe a kertjében, mert esőgilisztákat gyűjt a halainak vacsorára. Hát, csókoltatjuk. Ez volt az Ezeröcsi című műsor Bazsó Gáborral és Winkler Robival. Ez volt az Ezeröcsi című műsor Winkler Roberttel és Bazsó Gáborral. A következő adásig kérjük a kételyeket eloszlatni és egy jót pihenni. Csőkulcs. Neo FM. Minden nap rólad szól.